Az orgona hangjára vonultak be az istentisztelet vendégei a nyírbátori református templomba. A tanévzáró ünnepségnek különleges jelentőséget adott, hogy éppen 10 éve vette át az intézmény fenntartását a református egyház. Erre emlékeztetett ige hirdetésében Gál Sándor református esperes is. Számomra felelhetetlen élmény volt ez az istentisztelet. Végig gondoltam, hogy azóta az akkori 8. osztályosok már egyetemet végzett, önálló életet élő hölgyek és urak lettek, akik még egy kukorékkal elmihettek, nyilván ők református általános iskola, újra kialakuló is az életre, A 10 éves jubileumot úgy ünnepli most az intézmény, hogy immár nem csak a fenntartása van a református gyülekezet kezében, hanem átvehette az épületeket is. A felújításhoz nyújtott kormányzati támogatásra emlékeztetett Simon Miklós országgyűlési képviselő. Én úgy fogalmaznék, hogy a Bátori Anna református iskola folytatta azt az ősi hagyományt, amit a reformátusok itt több évszázadon keresztül Nyírbátorban letettek, mármint a gyerekek oktatását, nevelését, az ifjúság nevelését. És ilyen formán ezen ősi hagyomány sokkal teljesebb körű, mint ahogy az alapító igazgatóasszony mondta, hogyha saját tulajdonú intézményben folyik az oktatás-nevelés, mert az ember egészen másképpen áll hozzá, mármint lelkileg, hogyha saját intézményét gyalapítja a munkájával, és ilyen formán nagy szó az, hogy a kormány 1,3 milliárd forintot bocsájtott az egyház község rendelkezésére, amiből 700 millió forintért megvásárolhatták az önkormányzattól az ingatlant, az iskola épületét, míg a maradék 500 millió forintból pedig felújíthatják a fel nem újított részeket. Az elmúlt 10 évben szorosan együttműködött az iskola működtetésében az egyház és az épületeket tulajdonló helyi önkormányzat. Máté Antal polgármester most arról beszélt, hogy a nyírbátori reformátusoknak közösségteremtő ereje van. Ennek az egyik élő és ma ünnepelt példája vagy mérföldköve az, amikor 10 évvel ezelőtt a helyi közösség úgy döntött, hogy újra iskolát alapít, és egy nagyon fontos feladatot vállal ezzel magára a helyi közösség életében. Hiszen az oktatás-nevelés az nem csak egy különleges feladat, nem csak egy különleges lehetőség, hanem nagyon komoly felelősség is egy közösség életében, hiszen ha jól végezzük, vagy ha rosszul, akkor nem csak az adott pillanatban érzékeljük annak a hatását, hanem ahogy Esperes úr is fogalmazott, igenis komoly hatása van a jövőre nézve, komoly hatása van arra, hogy az adott közösség milyen módon, milyen létformában, milyen boldogságban fog majd tudni élni a következő évtizedekben, évszázadokban. A tanévzáró ünnepségen felszólaló intézményvezető úgy értékelt, sikeres évtized áll mögöttük. Úgy érzem, elégedettek lehetünk, hiszen alapvető céljainkat teljesítettük, eredményes tanévet zártunk. Az iskola 2012 óta működik református fenntartásban, 2019-ben pedig óvodával bővült az intézmény. Bátori Anna nevét 2016-ban vette fel az iskola.